Szeretettel köszöntünk mindenkit, aki itt van Gyergyó medencéből, vagy akár Erdélyből, vagy akár az egész világról. A színpadon Tücsökvetés Angyal Levi. Elnézést, egy kicsit furcsán tartom magam, mert kicsit fáj a derekam, nagyon fáj a derekam. De hát majd, hogyha itt összeesek, akkor nem szórakozni fogok, hanem valamiért összeestem. Levi, segíts nekem beszélni, jó? Mi nincs itt? Jó, nem tudjuk milyen sorrendben játszunk, de semmi baj, majd improvizálunk. Úgyhogy már is elkezdjük a mi műsorunkat, és akkor ki az, aki közületek szereti a túrórudit? Tudjátok, hogy haj, de jó! Nagyon jó, mert a mi műsorainkban tudjátok, hogy lehet túrórudit nyerni, illetve különböző kifestőket lehet nyerni, kifestőt vagy foglalkoztató füzetet lehet nyerni. Nagyszerű. És akkor tudjátok, hogy hogyan kell viselkedni, akkor ha fölteszünk nektek egy találós kérdést, és mindenki tudja, hogy akkor hogyan kell válaszolni? Hogyan kell válaszolni? Jelentkezni nem szabad bekiabálni, mindenki tud jelentkezni? Az övtáskámban valamit összeírtunk. Jó, szépen lassan kialakul az egész, csak tényleg itt szépen tudjátok, itt technikai beállás, mindenféle dolog kell. Nagyon jó. Akkor megkérjük mindenkit, hogy emelje magasba először is a jobb kezét. Tudjátok, én a tükörképet mutatom, ezért szemben vagyok veletek, úgyhogy megkérek mindenkit, köszönöm szépen, tegyétek le a kezeteket. Most megkérjük a tisztelt felnőtteket, hogy önök emeljék magasba a jobb kezüket, de várjatok! Mielőtt még fölemelnétek a jobb kezeteket, akkor tessék áttenni a sörös palackot a másikban, hogy nehogy lejentsétek a mellettetek űrőt, mellettetek állót vagy fekvőt esetleg, és vigyázzatok a popcornnal, és fölkapjatok műhó eső hullit mindenfelé. Tehát akkor, hölgyeim és uraim, a felnőttek közül mindenki emelje magasba az anyósát. Jó, mindenki emelje magasba a jobb kezét. Jaj, de jó, köszönöm szépen. Hölgyeim, hadd jöjjön a Rexona illat, tessék így felénk is fordulni, ha arról fúj a szél. Jaj, isteni a Rexona, nagyon jó, tessék el a kezüket. Most a tisztelt gyerekek és felnőttek, tehát mindenki, aki itt van a téren, a színpad előtt, emelje magasba a bal kezét. Most mind a két kezét, most mind a két lábát is. Hoppá. Jaj, köszönjük, hál' Istennek a férfiak nadrágban jöttek, nem szoknyában. Hál' Istennek magyarok laknak errefelé, nem skótok, itt egy csomó skót ember fölemelte volna a szoknyák, nagy szőrös lábait, mint az enyémet megpillantottuk volna. De hát nem sokára kezdjük a műsorunkat, és tudjátok, hogy ki van a színpadon? Persze, az előbb már elmondtam, Tücsökvetés Angyal Levi. És ki az, aki már találkozott velünk? Jó, akkor tudjátok, el kellene próbálni, hogyan kell viselkedni akkor, amikor az óriási nagy művészek előjönnek a színpadra. Mi nem vagyunk nagy művészek, ez majd az idő megold. Közben kikapcsoltam, ekkora művész, nem is értek a technikához, jó? Elbújjunk Levél a nem, Levél, te hova tűnt? Igen, elbújjunk, nagyon jó, vagy akkor én eljátszom, ide elbújjok. Előszaladok, és mindenki tapsol, sikít és toporzékol, jó? Fogtok tudni tapsolni, sikítani, toporzékolni? Jó. A jelenlévő anyukákat arra kérem, hogy önök arra gondoljanak, hogy nekem az a nercbunda, és akkor rögtön hisztérikus toporzékolásban tetszenek kitörni, jó? Jó, tehát akkor figyelj, elbújok, és előjövök, hogy mindenki tapsol, sikít, ordít. Menni fog? Jó, viszont lehetne így csókokat is dobálni, ezt apukáktól nem kérjük természetesen, jó? No, hát akkor kimentem. Hangosabban kérjük szépen. Jó. Nagyon jó, köszönjük szépen. Ilyenkor szokták a gyerekeket feldobni, és aztán igazi apukájuk elkapják 4 sorral odébb. Nagyon jó. Viszont hát a gyerekek nagyon jól csinálták, most a felnőtteket kérem szépen erre a tapsviarra, úgyhogy gyerekek, mindenki forduljon meg, mindenki nézze a felnőtteket, hogy ők hogyan fognak majd tapsolni és sikítani, jó? Felnőttek, hogy gyerünk! Jaj, de jó! Köszönjük szépen a kedves rokonságunknak, akik külön busszal érkeztek Gyergyószárhegyről, például Dangui Ervin bácsi. Itt tapsolt egy emberként, de még voltak 87-en, akik tapsoltak, köszönjük szépen, viszont kívánjuk. Azért húzom az időt, mert annyira gyorsan kellett feljönnünk, hogy nem volt időnk bepakolni, hogy mindenféle más dolog volt, és tudjátok, a mi műsorunk előtt azért egy-két dolgot meg kell itt szerelni. Viszont elmondhatok nektek egy találós kérdést? Jó, és akkor a találós kérdésért, tudjátok, most lehet esetleg túrórudit nyerni, oké? Mindenki szereti a túrórudit? Jó, mindenki mutassa meg a hasa dörzsölésével, hogy szereti a túrórudit. Rajta! Jó, és mindenki tudja esetleg a hasát dörzsölni és a fejét így ütögetni? Rajta!
Nagyon jó, köszönjük szépen. Apukák is a saját hasukat dörzsöljék, jó, és így ütögessék a saját fejüket. Figyelem, rajta! Jaj, de jó, köszönöm szépen. Nagyon ügyesek vagytok, az egész megy videóra. Úristen, ez megjelenik majd DVD-n, mindenki $30 millió fogja tudni megvásárolni darabját, majd a halálunk után. Jó, akkor elmondok nektek egy találós kérdést. Jó, és ha tudjátok, az előbb megbeszéltük, hogyan kell viselkedni. Nem tudok hajolni, mert fáj a derekem, ezért googolok most. Előveszem a túrórudit. A legelső kérdés az igazából nem is találós kérdés, hanem azt mondjátok meg nekem, hogy ki tudja megmondani, milyen színűek a pöttyös túrórudin a pöttyök. Várjatok, tudjátok csak jelentkezéssel. A kislány úgy jelentkezik, hogy a szája elé tette a kezét. Piros, nagyon ügyes vagy, elkapod? Jaj, majdnem agyonvertem, hogy nem jelentkezett, persze. Csak benne maradt az áfa a pólójában, tessék kivenni, akkor azt a fiú. Tessék? Éjjelős nappal te akártáltal. Jó, elfogadom azt, hogy ruha. Jó, odadobom. Jó. Jaj! Jó. Elnézést. Na, szerintem lassan most akkor minden összeáll. De jó, hogy megjöttél, 30 évet öregettem, ez látszik is rajtam. Hát csinálj, jaj, de jó, köszönöm szépen. Hát akkor már is kezdődjön a bemutatkozó dal, egyre jobban fáj a derekam, de nem baj, időnként majd akkor így lehajolok. Jó, rendben. Na, szóval tényleg van egy olyan bemutatkozó dalunk, amit minden műsorunkat azzal kezdünk általában, és azt szerintem akkor már hallotta az, aki már hallott minket, vagy látott minket valahol, ezzel a dallal kezdjük. Jó, ebben már egyből lehet nekünk segíteni. Lehet ugyebár tapsolni. Azt elpróbáltátok már közben, hogy kell tapsolni? Tehát persze tudod, kirontottam itt, mint óriási nagy művész, és mindenki tapsol. Jó, bocs, igen. Akkor kell majd énekelni, azt tudtok? Igen? Jó, és akkor majd mindenféle táncolni is lehet, meg ilyesmit. Mehetünk? Jó, megkérjük a nyakban ülő gyerekeket, hogy vigyázzanak a tapsolásra, hogy felpofozzák az anyukájukat, a apukájukat, és a felnőtteket így, amikor fölkapják, hogy így bedugják az ujjukat a gyermek orrába. Jó, akkor következik a dal. Várjatok, én még nem tapsolok! Taps! És nyugodtan ugrándozhattok is, ki az, aki legmagasabbra tud ugrani, magasabbra, mint ahogy én állok. Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Csöppeti vagyok, és így mesélek nektek. Erdőn titróban az évek, hogy telnek. Van egy nagy hibám, ezt én nem tagadhatom. Nem töltöm munkával az egész napot. Gyerünk, gyerünk! Na-na, halljuk! Na-na-na-na-na, na-na-na-na. Lehetne hangosabban? Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Angyal Evi szól hozzátok, jól figyeljetek. Ennek adni csak nekik most nehogy higgyetek. Jó. Még egész nap dolgozom, ő csak most vár. Este mikor hazatéved, vagy mindenki gyerünk, gyerünk! Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Kiúrik a legmagasabbra! Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na. Most zongora szóló következik, mindenki zongorázó játszásiból, hogy Angyal Evi csinálja. Jó, most megint a rockzenések. És most a kezeket magasban. Ha tetszik neked is, a dalunk énekelj velük. Csak a jobb kezed a balba, együtt nevetünk. Szeretjük el néhány perc az élet viharát. Énekeljük közösen az erdők viharát. Halljuk! Na-na, na-na-na-na-na. Halljuk! Na-na-na-na-na, na-na-na-na. Ez semmi! Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na. És ez a kezeket is magasban lássuk! Na-na, na-na-na-na-na, na-na-na-na-na, na-na. Én ezt nem hallom, én sem. Na-na, na-na-na-na-na. Hogy a felnőttek is énekeljenek!
sajolj meg, jó? Köszönjük szépen. Jó. Na szóval, Éppen telenyilat a fájdalom, azért volt ilyen gyönyörű, szép, herélt hangom, nagyszerű. Na, szóval, az az igazság, hogy tényleg elég sokszor voltunk már itt errefelé, és mindenféle műsorokat játszottunk. Most készítettünk egy olyan műsort, direkt erre az alkalomra egyébként, amiben olyan is lesz, amit már hallottatok, olyan is lesz, amit még nem hallottatok, úgyhogy egy ilyen jó kis vegyes vágott, olyan jó buli műsor lesz. Francia saláta, igen. Tücsök Beti, Hangyalevi, állj! Egy katona! Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, és aztán majd kenyérmorzsákat köpünk a gyerekekre, hogy én Péter csak szalonnát eszik, kenyeret nem. Én vegetáriánus, én soha nem eszem húst. Egészségére. Egy paradicsomot elfogadok, jó? Köszönöm szépen. Pálinkát sem iszom, mert alkoholt sem iszom. Isten éltesse a székelységet. Látom, hogy erre nem, de egy túrórőért biztos tapsol mindenki. Jön a túrórői tapsvihar! Na, Hál' Istennek itt volt a mikrofon a szám előtt, ezért nem tudott kiesni a paradicsom. Jó, viszont Levi, ki az, aki nagyon jól tapsolta és énekelt az előbb? hát ez szerintem majdnem mindenki. Jó? Na nézzük, válasszunk valakit. Ugye, csak ki is volt itt nagyon ügyes, például ezt a fiút, ezt a sapkás fiút. Te fiú vagy, ugye? Nem láttad? Nem, és azt sem tudom megállapítani, csak Nem hogyha látod? jellegzetességek vannak itt. Igen, látod, hogy most borotválkodott reggel, tehát ő egy férfi ember, Tényleg, ugye? hát nincs neki szakáll, akkor csak férfi lehet. Jó, Igen. Viszont akinek van szakálla, csak nő lehet, ugye Levi? Ebből egyenesen adódik, nem? te elméleted szerint igen. Na jó, szóval az az igazság, hogy én olyan dalra szeretném itt rávezetni a kedves közönséget, amit biztos, hogy mindenki ismerni fog. Méghozzá, hát kellenének nekünk mindenféle dolgok ide föl a színpadra, amik itt nincsenek itt. Bizony. Ki az, aki szeret elmenni vásárolni? Jaj, de jó! És van pénzetek? Nagyszerű. Akkor már is megkérünk mindenki emelje magasba a jobb kezét, tudjátok? Igen, az arra van. És mindenki a saját jobb zsebébe, keressen egy fél pénzt. Jó, legalább Az lehet egy egészet is, igen. 5000 lejes is lehet természetesen. Hát itt nincs semmi. Most mindenki emelje magasba, igen, a bal kezét, és mindenki a saját vagy a társa jobb zsebébe keresse a fél pénzt. Hú, nálam én találtam egy gitárpengetőt, nevezzük ki ezt most. Jó, az lesz a te fél pénzed. Na és akkor fél pénzért lehet valamit venni valahol? Persze. Tudod, hogy most, hogy 4 nullát elvesztek, így fél pénzért mindenféle dolgot lehet majd vásárolni a vásárban. Egyébként ez igaz. Na, szóval, akkor nekünk van most egy fél pénzünk. Nektek is van fél pénzetek? Mindenkinek van fél pénze? Akkor már is mindenki emelje fel a kezét és mutassa azt a 10 000 lejest, ugye így a kezével 10-10-et mutatunk. Nagyszerű, szuper jó. Hát akkor el kellene menni vásárolni. Persze. Nálam van a félpénz, igen. De nem én vagyok a félpénzes, hanem Hangyalevi a félpénzes. Igen, én vagyok a félpénzes, te az egész pénzes vagy. Na, hát Viszont- akkor Viszont megkérjük a mi segítségünket most Adit, jó, aki a környék legeslegolcsóbb telefonkártyáit szokta árusítani. Igen, hogy tapsol a barátnője, mind a 4 barátnője tapsol a... Simon Adorján bemutatjuk, ő a mi technikusunk. Most ebben a pillanatban, később meg majd, majd meglátjuk. Majd amikor a Pink Floyd helyett fogunk fellépni, igen. No, és akkor Adi fogja megtartani a rajztáblát. Várjál, de még ne rajzoljál, hát ez énekelj. Minden rajzolja? Hát Jó, de azért tartsd meg a rajztáblát, jó? Dolgozz meg a pénzedért, jó? Jó, na szóval, akkor induljunk el szerintem vásárolni. Jöttök velünk? Igen! Igen? Jó. Tücsök Peti félpénzét elköltjük közösen, jó? Jó, és akkor az a legjobb. ebbe tapsolni kellene, és esetleg így menetelni. Mindenki tud menetelni? Hát, jó, akkor most mindenki emelje magasba a bal lábát. Igen. Jó, ezzel kell elindulni majd, jó? Jó. Mehetünk? Igen. Rajta. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, tyúkot vettem a vásárba fél pénzzel. Tyúkom mondja, kit rákott, kár, kit jobb édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na, várjál, de valamit nem hallottam elég jól. Mit csinál az a tyúk? Mit mond? Kit rákott? Én is így tudom. És hogyan csinál még a tyúk esetleg egy túróruliért, ki tudja megmondani? Jó? Na, mondjad szívem. Te az a kislány, hogyan csinál a tyúk, igen? Még ezen kívül, tehát kitrákodjuk, ott, nagyon-nagyon jó, köszönjük szépen. És a felnőtteknek fáj a tyúk szemük. Mert az a fájni szokott a tyúk, igen, nagyon jó. Hát akkor tudjátok mit? Elindulunk még egyszer vásárolni, és mikor odaérkezünk, hogy kitrákodj, akkor mindenkinek teli torokból kell kitrákodni. Jó, várj, ezt próbáljuk ki, jó? Tehát jó. én azt mondom, hogy tyúkom mondja, és mindenki elkiabálja magát, hogy kitrákodj. Tehát figyelj, tyúkom mondja...
A gyerekek milyen ügyesek, hát most a felnőttek jönnek. Tangúj Elvin bácsi vezetésével kérjük szépen, hogy mindenki, aki igazán most nem tyúknak, hanem kakasnak érzi magát, mindenki bár lehet kukorékolni, kitrákocsolni, vagy valamilyen hangot hallottam a sörsátor környékén. Mindenki egyszerű működjön. Jó, akkor ezt is próbáljuk el a felnőttek, jó? Tehát figyelem, tyúkom mondja! Ez elég gyenge volt. A gyerekek sokkal jobbak, igen, szerintem is. Na jó, én azt gondolom, Tücsök Peti, hogy egy tyúkot most nem biztos, hogy tudunk venni. Mert nem tudom, hogy hol lehet itt pont tyúkot kapni. Viszont te, mivel remek jó rajzoló vagy, és ezt mindenki tudja rólad, rajzolhatsz nekünk egyből egy tyúkot, jó? Jó, rajzolhatok közben, amíg éneklitek ezt a dolgot? Jó, nagyon jó, akkor kezeket magasba, és jó. Lépés már is indul majd. Jó, tehát figyelem, a bal lábát mindenki emelje föl, az egyiket, jó, indulatunk, rajta! Most énekelhetünk is. Én elmentem a vásárba fél tízzel, tyúkot vettem a vásárba fél tízzel. Tyúkom mondja, kitrákod! Kári kittyom, édes tyúkom, mégis van egy fél tízzel. Na hát ez nagyon jó ez a tyúk, nagyon jól sikerült. Lenne valaki, akinek mondjuk van kedve ide följönni a színpadra? De jó, de sokan vagytok, és meg kéne tartani ezt a tyúkot, jó? Persze, mert itt szaladgál össze-vissza. Figyelj csak, én egy narancssárga felsős kislányt látok itt, ott áll, igen, gyere gyorsan, gyere. Vezetékneve. Tenzi, ugye? Jól hallottam én? Én is, igen. Jó, na szóval, akkor azt a tyúkot mindenki látja? Jó. Hol van tyúkunk? Tehát kéne még valami. Hát egy félpénzben nagyon sok mindenre jó. Tudjátok, sokkal jobb lesz most már a lej, hogy elvették a 4-0-át, úgyhogy sok mindent lehet majd vásárolni. Mit kéne még vásárolni? Hát nem tudom. Zsiráfot. Zsiráfot? Itt szerintem Erdélyben nem lehet zsiráfot venni. Mit szólnál esetleg egy disznóhoz? Ezt nekem mondtad? Nem, hanem mit szólnál, de vásárolhatunk egy disznót. Jó, és hogyan csinál a disznó vagy a malac, meg tudjátok-e mondani? Egy tóródogért, az a szemüveges fiú kapta, Pokémon sapkában kapta fel a kezét, leghamarabb mond. Röp, nagyon jó. Akkor mindenkitől kérünk egy nagy röfögést. 3, és röp. Nagyszerű, akkor menjünk vásárolni. Kezeket magasba és menetelni, és indul. Jó, induljunk disznót venni. Én elmentem a vásárba fél tízzel. Disznó, figyelj, disznót vettem a vásárba fél tízzel. Disznó mondja, fröp, mondja, kitrákolj! Kári kittyom, édes tyúkom, mégis van egy fél tízzel. Na, hát igen, azt elfelejtettük megbeszélni, kérem szépen, hogy akkor, amikor a disznó mondjához érkezünk, ugye, akkor jön az, hogy röp. Utána pedig még a tyúkot is elmondjuk, hát így megy ez szépen sorban. Bizony. Ki volt az, aki ezt a röfögést kitalálta? Ne, valaki más jön fel. Ki tartja meg ezt a rajzot, ezt a szőkelányt kérném szépen. Tangúj Elvin bácsi segít, úgyhogy fölhajít téged a színpadra. Jó, gyere gyorsan. Szia, hogy hívnak? Angéla. Na, tehát akkor van most már egy tyúkunk, meg van egy disznónk is. És akkor... Mit vásároljunk esetleg tovább? Mit szólnátok egy... Vehetnénk egy lovacskát, egy lovat, jó? Lovat? Menjünk lovat? Na, és akkor az a ló az mit szokott? Hogy szokott kiabálni? Vagy mit csinál az a ló? Nézzük. Mit mond a ló? Mondja. Nihaha, így van. Ez a vidám ló is. Ki tudja megmondani, adja a úriembernek egyébként túlról, ki tudja megmondani, hogy egy síró, egy nagyon-nagyon búsuló ló hogyan szokott csinálni? Búsuló? Igen, aki nagyon szomorú. Egy szomorú ló hogyan csinál? Vagy vasaló, mondja szívem? Nihaha, a vidám és a szomorú úgy csinál, hogy bruhaha. Jó, na, hát akkor mi lenne, hogyha lovat vásárolunk? Jó, szerintem vegyünk egy lovat, de most akkor próbáljuk el, jó? Én azt mondom, hogy lovam mondja, és ti mit mondtok? Nihaha, lovam mondja, nihaha. Jó, utána jön majd a disznó is, meg aztán a végén a tyúk. Mehetünk? Igen, kezeket magasra kérjük, és indul a vásárlás. Én elmentem a vásárba fél tízzel, lovat vettem a vásárba fél tízzel. Figyelj, lovam mondja, disznó mondja, lovam mondja, kitrákolj! Kári kittyom, édes tyúkom, mégis van egy fél tízzel. Na, nézzük, hogy van, aki akar-e lovat fogni itt a színpadon. És ki az, aki padlót akar fogni a színpadon rajta? Na, ezt a sapkás fiút kérem, hogy gyorsan. Igen, ő is jó lesz. Mindegy, ő is sapkás. Hozzad, gyere gyorsan.
De legközelebb valami nagyobb gyereket választok el neked, jó? Ha az anyukák közül esetleg, jó? Na, szóval, akkor van most már lovunk is. Várjál, a lovas, a vitézember kéne szépen, hogy hívnak téged, mi a neved? Bence, ugye? Jól hallottam? Igaz, Bence? Jó. Na, tehát akkor Bence fogja a lovat, megölöd a lovat már? Ilyen idős korodban, vagy még nem? Na jó, azt majd megbeszéljük a műsor után. A hintalovat biztos. Jó, tücsök, van még fél pénzed? Nekem még mindig maradt fél pénzem. Nektek van még fél pénzetek? És a szüleiteknek is van még fél pénzük? Jó. Nagyszerű. Na, és akkor mit vegyünk ezen a fél pénzen még? Valami jó kis állatot. Mondjuk mit szólnátok, ha egy kacsát vásárolnánk? Kacsát? Igen, és tudjátok, hogyan csinál a kacsa? Persze. Úgy csinálj, blugy. Úgy csinál, hogy blugy, az a kórházi kacsa, te idétlen. A gyerekek jobban Ja, tudják, tényleg. hogy csinál a kacsa. Igen. Azt a hölgyet kérem szépen. Az gágál, szerintem az másképp csinálja. Háp, láttam, az összekeverkedek, igen. Nagyon jó, ott van az a hölgy. Nem. Ott az a hölgy, igen. Emeld már fel a kezed, létezés, igen, hiába mutatok, Levi nem látja. Köszönöm szépen. Nekem fáj az erekem, ő viszont a vak. Jaj, nem áll szegény. Vaktyúk is talál a szemet, igen. Nagyon jó. Na, szóval, akkor induljunk el kacsát venni. Jó. Próbáljuk el, mondom, én azt mondom, hogy... Mit mondok? Az, hogy kacsán mondja. Igen, és Kacsán mi pedig mondja. azt mondjátok, hogy háp. Jó? Aztán jön, hogy lovan mondja. Igen. Nyihaha, aztán disznón mondja. Igen. Rötrötrö, és aztán tyúkon mondja. Kitrákot, hát akkor menni fog, tehát nem nagyon hallottuk ezeket magasra, és akkor Induljunk el a vásárba. Rajta. Én elmentem a vásárba fél tízzel, kacsát vettem a vásárba fél tízzel. Figyelj, kacsán mondja, ha, lovon mondja, nyihaha, disznó mondja, rötrötrö, tyúkon mondja, kitrákot, kári kittyom, édes tyúkon, mégis van egy fél pénzem. Na, nézzük ki az, aki kacsát szeretne a kezei között érezni most. Ki az, aki szereti a pecsenye kacsát? Ó, így az nagyon finom. Várjál, van két hölgy, és van akkor egy fiú, akkor egy fiút választunk, jó? Jó, legyen egy fiú. Na, gyere ide. Jó, azt a nagy darab fiút légy szíves, dobd ide felállni. Jó, és a leges legutoljára pedig se nem fiút, se nem lányt választunk. Jó. Jó, na, szóval, akkor van most már kacsánk is. Fantasztikus. Tücsök Peti, van neked még fél pénzed? Ja, várj, a nevedet mondd a nevet. Henrik, igen, akkor Henrik a negyedik. Igen, és akkor... Nem a negyedik, ő 8. Henrik, igen. És lesz majd 8 felesége, igen. Szegények, előre sajnálom őket. Na mindegy. Szóval, akkor van még fél pénzed? Persze, szerintem még egy állatra jó. Egy állatra? Igen. És milyen állat? Hát várj, vettünk már sokféle állatot. Vettünk már olyan állatot, amelyik tud repülni, igaz? Vettünk olyat, amelyik tud mondjuk rohangálni kint az utcán is. De olyat nem vettünk még Tücsök, ami a vízben tud mondjuk. Húha, vegyünk egy halat. Halat? Igen, egy halat. Ez lesz a legesleghangosabb, mert ki az, aki meg tudja mondani, hogyan csinál a hal. Na, hogy csinál a Ez egy jó hangos lett, szintén egy hölgy, igen, ott piros, igen, és a nyakában van egy telefon, mobil, igen. Na, hogy csinál a hal? Hogyan csinál a hal? Majd Így tudod jó, csinálni, így van. tökéletes, Na, nagyon jó. Köszönjük szépen, nagyon jó, és akkor figyelem, akkor elindulunk vásárolni, jöttök velünk, és a következik, hogy halam mondja, és akkor mindenkinek tátolni kell, jó? Mindenki. Ki az, aki fokhagymás spirítóst reggelizett? Rajtad kívül. Akkor ti ne tátolgatok, jó? Nagyon jó, kezeket kimagasba kérjük, és induljunk vásárolni! Én elmentem halásárba fél tízzel, figyelj, halat vettem halásárba fél tízzel. Halam mondja, kacsám mondja, nem hallom, itt lovan mondja, igen, disznó mondja, tyúkon mondja, kiprágol, kári kittyó, édes tyúkon, elfogyott a fél tíz. Tényleg? Hát persze, elfogyott sajnos. A mindenit neki, hát akkor nem veszünk több állatot? Na hát, jó van, akkor viszont kérnénk szépen valakit, aki még ezt a halat itt meg szeretné tartani, akkor még egyszer énekeljük el így közösen, most már megtanultuk, és akkor most fiút vagy lányt válasszak. Várjál, se fiús, egy apukát vagy anyukát válasz, jó? Na tényleg, egy apukát vagy anyukát esetleg. Van valaki, aki szeretne följönni a világot jelentő deszkákra? Nincs ilyen. Na maradjunk akkor a gyerekeknél. Gyerekek közül ki akar följönni? Na, nézzük, itt úgy jelentkezik egy kislány, hogy fújját valahogy, vagy emel, valahogy. Ja, Ervin itt van! Ervin előszeretettel emelgette a gyermekeket, nagyon jó. Köszönjük szépen, gyere, szia! Hogy hívnak téged?
Orsinak egy nagy Orsi, gyere ide, Orsi, ide a szintetizátor elé, ide, nyugodtan állj meg, hogy legalább ne lássák a nagy hasamat a többiek mentről. Jó, szóval... A szimpatizátor előtt ott áll Levi, igen? Jó, tehát akkor most már mindenki tudja, hogy mi mindent vettünk, jó? Utoljára elénekeljük közösen a dalt, de úgy kell, hogy mindig mindenki bekiabálja, amit be kell kiabálni. Jó, ugye? majd segítünk nektek, jó? Jöttök velünk vásárolni? Igen! Kérleket olvasva! És indulatos, rajta! Én elmentem a vásárba fél tízzel, halat vettem a vásárba fél tízzel. Halam mondja! Mondja! Roham mondja! Nem hallom, hogy mondanak a srácok. Roham mondja, itt rákol! Kári kittyog, édes nyugom, fél tízzel. Na, tapsoljuk meg az itt jelenlévő segítségeinket, mi légy szíves, hajoljatok meg itt a színpadon. Egy meghajlás rajta, és egy óriási tapsujat és sikítás rajta! Jó, köszönöm szépen, össze-vissza beszéltem végig az egész dal alatt, de nem baj az. A srácok megkaphatják ugye ajándékban. Szerintem hazavihetetek a rajzot, ugye arra kérek mindenkit, hogy mindenki görgesse föl a rajzokat, nehogy összekenjétek a ruhátok. Kéritek a rajzokat? Hazaviszetek a rajzokat? Jó. Odaadod valakinek a Jó. Így van. Neked jött el, és jó vagy már, neked. Úgyhogy ne koszoljátok össze magatokat, szóval a lényeg az, hogy ezeket a rajzokat akkor majd, hogyha Tücsök Peti halála után nagyon sokat fognak érni. Igen. Jól, aztán 2-3 évet már ki tudjátok már. Jó. Szóval, az az igazság, hogy tényleg van egy pár olyan jó kis gyereksláger, amit szerintem mindenki ismer. Gyertek nyugodtan valahogy. Jó, itt a lépcsőn, menjetek, legyetek szíven. Anyukája, igen. Hogy hívják azt a Mici Maszkó, ez a nagy tapsot kérjük szépen. Jó. Mert hogy annak idején volt egy gyereksláger, és ezt a dalt sajnos nem mi írtuk. Nem baj az, de attól eljátszhatjuk, ismeritek ezt a dalt, amelyik Mici Mackóról szól? Igen, hát szerintem is. És azért szerettük volna ezt eljátszani, mert elhívtunk egy vendégművészt ide, méghozzá nagyon messziről érkezett, Gyergyó Szárhegyről jött, ami vendégművészünk, akit már lehetett itt látni a színpadon, és azért ezt a dalt játszunk, mert ő semmi más nem tud eljátszani, csak ezt. Így aztán Simon Adorján kérnénk szépen a színpadra. Gyere, légy szíves. Nagy tapsiat kérünk szépen Odinak, jó? És a csókokat is dobálni, tessék addig parancsolj. Majd a gitár, nagyon majd visszakérjük, majd lelép a gitárommal. Van gitárt engetőd? Az is tőlem van, nem tessék itt van egy parancsolj, jó? És következik a Mici Maszkó című dal. És tudjátok, Mici Maszkó elindult a hóesésbe. Tudjátok, hogy azt szokott errefelé a hó esni, Gyergyóban? Mindenki olyan magasra, mint a két kezét, és mindenki szépen lassan utánozza a hóesést. Nagyon-nagyon jó, ez igen. És képzeljétek el, én is voltam gyerek annak idején, és azt tanultuk földrajzból, a geográfiából, itt az van, igen, hogy Kína a föld másik oldalán van, és ott az emberek fejjel lefele élnek, és ott tudjátok, hogy esik a hó. Mindenki most ide megy a két kezét, és ott képzeljétek, Kínában így esik a hó. Nehogy elhiggyétek neki. Nem, ez nem igaz, egyáltalán össze-vissza beszél. Tücsök Peti, a lényeg az, hogy tényleg Mici Mackó elindult a hóesésben, és közben énekelgetett mindenféle jót, miközben Simon Adorjánnal találkozott, aki viszont eljátszotta neki ezt a dalt, így megszületett ez a világsláger, amit most közösen fogunk elénekelni. Elkezdhetjük? Igen, kezeket kérjétek magasba, jó? Nagyon jó, és induljon a Mici Mackó! Egy napon, mikor Mici Mackónak semmi dolga nem akadt, eszébe jutott, hogy tenni kéne valami nagyon fontosabb. Elment tehát Malackához, hogy meglesse, mit csinál. De Malackánál éppen akkor senkit nem talál. Így hát elindul hazafelé, miközben sűrűn hult a hó. Arra gondolt, hogy otthon talán akad egy kis ennivaló, hogy kimelegedjék ugrándozott, s jó nagyokat lépett. Csak idegre való tekintettel énekelni kezdett. Most minél inkább halljuk, annál inkább hull a hó. Minél inkább hull a hó, annál inkább havazik. Hull a hó és hózik, fik-fik, Mici Mackó fázik. Hull a hó és hózik, fik-fik, Mici Mackó fázik. A kezeket
lássuk mindenhol. Nagyon jó, most errefele tapsoljunk. Ismert erdei körökben az az általános nézet, hogy pici mackó, mint minden medve, szereti a mézet, és ez nem csak a féle szerény vélemény, hanem határozottan állítom, hogy tény. Ezért mikor hideg van és sűrű hullamfehér hó, kell, hogy legyen az almáriumban erdőben ennivaló, így aztán a télidőben pici mackó megéhetik, megkóstol egy csupor vízet, alaposan felék, és gyerünk minél inkább havazik. Halljuk! Annál inkább lenne homosabban, minél inkább hullahó, annál inkább havazik. Hullahó és húzik, pici mackó vázik, hullahó és húzik, pici mackó vázik. Pici mackó a barátom, és gyakran elbeszélgetünk azokról a dolgokról, mint mind a ketten ismerünk, és tanulunk vázik. Egy nagy tapsot kérünk külön vendégművészünknek, Simon Adorjánnak! Fantasztikus, nagyon jó voltál, Adi, hihetetlen jól gitároztál, úgyhogy köszönjük szépen. Egy túrorudit majd a végén kapsz, jó, ha marad, de ha nem, akkor nem. Jó? Nagyon köszönjük szépen a gitárfengetőről, viszont nagyon képzeljétek, hogy nagyon-nagyon sok furcsa állatról hallottam már. Fú, azokról én is a múltkor meséltél egy-két nagyon furcsa állat. Bizony, igaz? Képzeljétek el, hogy van nekem egy barátom, az egy nagyon-nagyon furcsa állat. Képzeljétek, hogy zsiráf a feje, Igen. kutya a teste, Igen. és sárkány a farka, és ezt az állatot úgy hívják, mert hogy 3 állatból van, tehát zsiráf, kutyából és sárkányból, úgy hívják, hogy zsikusár. Zsikusár? Bizony, mondjátok csak velünk, zsikusár. De van még ezek, igen? Tényleg? Van más is ilyen? Én még ilyen, ti hallottatok már ilyen állatról? Zsikusár, igen? Persze, 100 Láttatok is már ilyet? De jó, mutassátok meg nekem is. Jó, képzeljétek, van egy másik ilyen állat is. Ennek az állatnak madár a feje, csigaház van a testén, és ló a lába, kilóg a lólába a csigaházból, akkor ezt hogyan hívhatják vajon? Tehát madár, csiga és ló. Hogyan hívhatják akkor vajon? Az a sapkás kishölgyet kérem szépen. Macsiló, ez a nagy tapsot kértében dolgod neki a túrorudit. Jó? Mindenki figyelje a túrorudit röptét. Jó? Jó. Van még egy másik állat is. Ennek bogár a feje. Igen. Denevér a szárnyacskája, Igen. és bálna a teste. Tehát bogár, denevér és bálna. Hogyan hívhatják ezt az állatot? Jó, most én választok? Jó, választok. Én mondod, hogy ilyen kékfelsős fiú, vagy ilyen lilás, igen. Mondd meg. Bogár, mi volt? Bogár, denevér és, vagy hogy volt? Bál? Bogár, denevér és bálna. Úristen, hogy nézett ki ez? Bogár! Jó, tökéletes, te sem voltál biztos, de tudjátok, mindjárt lerajzolom ezeket az állatokat. Viszont előtte még elmondom a 4. ilyen furcsa állatot is. Ennek az állatnak elefánt a feje, Igen. kígyó a teste, és légy szárnyacskái van rendes jobbra-balra. Tehát elefánt, kígyó és légy. Na nézzük, ez elég jó. Na, kíváncsi vagyok, hogy milyen lehet ez az állat, mondjuk. Na mondjuk, van-e sapkás fiú, kérem? Ki, légy. Nagyon jó volt az állat, ez az, köszönjük szépen, nagy tapsot kérjük szépen, és következne ez a furcsa állatokról egy kis dal. Szintén kérjük, addig gyerősen tartsd meg létszes a rajzál meg, hogy felbólítsam, hogy rajzolok. Ez a dal egyébként Dankói Ernő másik kedvenc dala, úgyhogy ő külön kérésére játsszuk el. Ja, odahozott, hogy mindenki jól ásít oldalról, és persze teljesen jó, így legalább a videóra nem kerül rá, sajnos. Így van, de hát mi inkább a gyerekeknek, mint a videónak fogjuk ezt eljátszani és lerajzolni. Úgyhogy mehet? Mehet? Felkészültél? Igen. Kezeket kérjük szépen magasba. És jön a Furcsa Dal című dalunk. Mindenki ugrálnak van, és a gyereket van összekérjük minden hallásról. Sirályfejű furcsa állat, félcsillagra sosem vállal. Alul
hívják, hogy macsiló. Mondjuk el együtt, figyelj, mi ez? Ez a macsiló! Mindent a tapsot lássuk! Furcsa rajzok, furcsa képek, furcsálják az apró népek, furcsa mesék, furcsa lények. Higgyétek, vagy ne higgyétek, tapsot is ugrálás! Furcsa rajzok, furcsa képek, furcsálják az apró népek, furcsa mesék, furcsa lények. Higgyétek, vagy ne higgyétek! No, szeretnétek, hogy rajzoljon még Tücsök Peti? Nem hallottam. Jó, rendben, akkor nézzük Tücsök, rajzolj még valamit. Tücsök apu. Bogára táncsábja árnya, tenőérlek utal szárnya, hogy az államban vagy hedben, mégsem lehetünk a bedben. Várnak este vízben áll, úgy hívják, hogy Potebár. Milyen mi ez akkor? Ez a Potebár! De csak a fény, csak azt látva, támeleván szája tátva, kígyó része sosem sziszeg, szárnyacskája létként zideg, itt nevét mondja, azt elég, úgy hívják, hogy elkilégy! Na tehát mi ez? Ez az elkilégy! Ugrálás! Furcsa rajzok, furcsa képek, furcsálják az apró népek, Furcsa furcsa mesék, furcsa lények. ez egy furcsa dal! Higgyétek, vagy ne higgyétek, Elég tapsot kérünk! furcsa rajzok, furcsa képek, Furcsa dal! furcsálják az apró népek, Furcsa furcsa rajz! mesék, furcsa lények. Ez egy furcsa dal! Higgyétek, vagy ne higgyétek, Elfáradtatok? furcsa rajzok, furcsa képek, ugrálás indul! Furcsálják az apró népek, furcsa mesék, furcsa lények. Ez egy furcsa dal! Higgyétek, vagy ne higgyétek. Köszönjük szépen! Tetszettek nektek ezek a rajzok? Igen, aki legelőször lát egy ilyen állatot való igaziból, az engem hívjon föl, jó? A Dagúj Edvin bácsi majd megadja akkor a telefonszámot, de csak akkor, jó? Jó, szóval a lényeg az, Tücsök Peti, hogy akkor ezeket a furcsa állatokat te hol láttad? Hol találtad ezeket? Kérlek szépen, én itt Orotva környékén láttam. Volt, igen, ott kimentünk a település végén, ott van egy ilyen patakos rész, és ott rengeteg ilyen furcsa állat rohangált, például hangyalevi, vagy mazsiló, vagy zsikusár, vagy ilyesmi. És milyen dal következik? Hát az az igazság, hogy nekem jó kedvem lett ettől nagyon, hogy ilyen hülyeségeket rajzoltál itt. Nektek jó a kedvetek? Mindenkinek jó a kedve? Kedves felnőttek, hideg assúr ott a motoros kocsma környékén? Jó, hát akkor mindenkinek jó a kedve, akkor tudjátok mit, játsszuk el azt a dalt, hogyha jó a kedved. Mindenkinek engem kell majd utánozni. Tudtok majd utánozni? Persze. Igen, hát akkor induljon a dal. Jó, tehát figyelek, Tücsök Peti mutatja, hogy mit kell tenni, és mehetünk. Ilyen egyszerű az egész. Így kell derékfájós táncot bemutatni. Ha jó a kedved, tiszta tenyeret. Segíts! Ha jó a kedved, tiszta tenyeret. Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is fogadj, ezt meg jó a kedved, tiszta tenyeret. Ha jó a kedved, vakad orrodat. Ha jó a kedved, vakad orrodat. Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is fogadj, ezt meg jó a kedved, vakad orrodat. Ha jó a kedved, tiszta térdedet. Ha jó a kedved, tiszta férjedet. Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ezt meg jó a kedved, tiszta térdedet. Ha jó a kedved, topass nagyokat, tip-top. Ha jó a kedved, topass nagyokat, tip-top. Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ezt meg jó a kedved, topass nagyokat, tip-top. Ha jó a kedved, kiállsz nagyokat, hey-ho! Jó a kedved, kiállsz nagyokat, hey-ho! Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ez meg jó a kedved. Kiállsz nagyokat! Hey-ho! Jó a kedved, csináld mi velünk! Hey-ho! Ha jó a kedved, csináld mi velünk! Hey-ho! Ha köszi vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ez meg jó a kedved, csináld mi velünk! Hey-ho!
Most mindenki hajoljon meg a mellett álló, mellette ülő felé, és minden sikítson a másik felé, és tapsolja meg rajta! Jó, na, képzeljétek el, hogy megkért minket itt a ditrói önkormányzat, a polgármesteri hivatal. A polgármester úr külön kérése volt, hogy ezt kérdezzük meg, hogy van-e itt valaki a jelenlévők közül, hogy akinek ebben az évben legalább egyszer van születésnapja. Az emelje fel a kezét, jó? Nézzük. Még csak levő gyerekek közül majdnem mindenki jelentkezik, ám a felnőttek közül, kevesen jelentkeznek, nem is csoda, hiszen a felnőtt anyukáknak 5 évenként van egyszer születésnapja, ugye? Csupa 18 éves anyuka van itt. Ez visszafele megy, igaz? 5 évenként mindig egyet vissza. Visszafele, igen. Jó, na hát azért kérdeztük ezt meg, mert nekünk van egy jó kis születésnapi dalunk, azt eljátszhatjuk nektek? Igen, viszont előtte azért kérdeznénk tőletek valamit, Túra Rudi. Jó. Mi az az édesség, ami emlékezetessé szokta tenni a születésnapot? Az a sapkás kis hölgy, az előbbi piros sapkás hölgy mellett, mondja szívem. Egy ilyen éltják szoktak rajta írni. Mi az? Torta! Torta, így van. Akkor ezek szerint mindenki szereti a tortát, igaz ez? Szeretitek a tortát? Igen. Szeretitek esetleg a spenótot is? Igen, van, aki szereti, van, aki nem. Tücsök pedig képzeljétek, nem szereti a spenótot, és amikor az ő születésnapja közeleg, akkor mindig mindenféle ígéretet tesz a feleségének. Ugye? Igen, például az, hogy ígérem, hogy nem leszek rossz, meg hogy ki fogok takarítani, meg hogy még a spenótot is megeszem bizony. Aha, például ilyesmi. Ti szoktatok ilyen ígéreteket tenni? És tudjátok, hogy miért ígérem meg? Azért ígérem meg mindezt, hogy biztosan kapjak majd valami ajándékot. Ti szoktatok ilyen ígéreteket tenni? Csak olyat szabad megígérni, nem olyat, mint Tücsök Peti, hanem amit te is tartunk, igaz? Természetesen az ígéret szép szó, ha betartják úgy jó, úgyhogy következik, az ígérem nem leszek rossz, egy kis segítséget kérünk mindenkitől. Egyszer van csak, egyszer egy évben, régóta várom már. Szülinap a gyertyák fényében, ajándék, mi csak én rám vár. Esztendőre vagy egy-kettőre, megköszön az én napom. Szülinap a gyertyák fényében, ajándék. Mindent én kapom, jaj, de jól kezeket magasba kérjük. Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. Mától aztán segítek én otthon, de legalábbis holnaptól. Szülinap a gyertyák fényében, ajándék, milyen lesz vajon? A kezeket kérjük, gyerünk! Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. No, hát Tücsök Peti mindig ilyenkor levelet szokott írni a szülinapi tündérnek, és ezt mindig elárul belőle egy néhány dolgot, hogy mi mindent szeretne. Kedves szülinapi tündér, arra kérlek, hogy ebben az évben hozzá nekem egy másik kis testvérkét, mert a mostani elromlott és állandóan sír, hogy és mi kell még nekem, hát nagyon sok minden, gyerünk a kezeket. Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. Ígérem, nem leszek rossz, nem leszek csúf és gonosz. Amit anya kér, én megteszem, még a spenótot is megeszem. Köszönjük szépen a tapsot! Van olyan esetleg, akinek ma van a születésnapja? Tényleg úgy. És ezt a személyigazolványával, vagy valami paszporttal, vagy akármilyen tudja bizonyítani? Tényleg? Van olyan? Holnap? Kinek lesz holnap? Kinek lesz holnap születés? Önnek lesz holnap
Nagy tapsot a 19 éves anyukának, akinek már is ikerpárjai vannak. Nagyon korán tetszett kezdeni, úgy látom, olyan 2,5 évesek körülbelül. Gyorsan számoljunk vissza, inkább nem számolok vissza, jó? Jó, köszönjük szépen. Nagy tapsot kérjük. Jó, de szerintem egy túrolódit adjunk, jó? Születésen, hát 2 tényleg, meg 2 gyermek van. Nyilván az övéké lesz, gondoljuk ez a túrolódit. Jó? Na, jó nagyot kell dobni. Biztos? Jó. No. Szóval, addig, amíg jó, sikerült megoldani ezt a dolgot. Jó? Szóval addig feltennénk szerintem egy találós kérdés, hogy nyerjünk már egy kifestőt is, jó? Persze. Nos, akkor mondanék nektek egy találós kérdést, és akkor tudjátok, a találós kérdésében most kifestőt lehet nyerni. Jó, mondhatom? Halljuk. Árokparton brekeget, ismertek egy gyereket. Na nézzük, hogy van, ezt mindenki tudja? Na várjál, kit válasszak? Béka, nagy tapsot kérjük szépen, nagyon ügyes volt a válasz. És ki az, aki meg tudja mondani egy Túró Rudiért, hogy mi a béka kedvenc eredele, mondjuk a szúnyogon és a hangyán kívül. Nos, a szúnyogon kívül azt a kis hölgyet kérem szépen, mondjad szívecskén, mi a béka kedvenc eredele? Nem a békának nem a béka, akkor csak a kedvenc eredele, hogyha ez a béka, és ennek kannibál béka. De nem baj, elfogadjuk azért a békának, annak a kislának az persze ne okozom csalódást. Ki az, aki tud esetleg más választ, mondja a kedves hölgy. Légy, jaj, de jó! Bizony, írtunk mi egy, ja, ott van, igen. Írtunk egy jó kis rap dalt. Ki az, aki már hallotta ezt a zim, vagy a következő? Jaj, de jó! Emlékeztek erre a dalra? Nagy, hát akkor nem is nagyon kell elpróbálni, hogy hogyan van ez a dal refrén, vagy elpróbálni? Hát mondjuk el együtt a refrént. Én mondom, aki tudja, az mondja velem, aki nem tudja, az is mondja velem. Hát figyelem, rajta, züm, légy vagyok, züm, szárnyalok. Így van, ilyen egyszerű az egész, hát kéne nekünk ide valaki. Bizony valami jó táncos a filmben, tudjátok? Hiper-szuper rap táncos, van ilyen? Na nézzük, ugye? Egyre kevesebben kezdtek el jelentkezni egyből. Na, nézzük ki a legjobb rapper itt a környéken. Természetesen nem kívánjuk ingyen. Gyere gyorsan, gyere, jó? Ha látszik rajtad, látom, hogy ez biztos jó lesz. Megkapod itt a színpadra, várj. Megkapod az összes gázsit, mi 25 botütésért jöttünk, jó? Szia, hogy hívnak engem Tücsök Petinek? Szabolcs, Rapikám, te leszel itt az óriási nagy reptáncos, és egy kis mutasd már be valamit, Leli pedig csinálj egy kis dobalapot, jó? Tényleg. Na, bemutatod a tudományodat nekünk? Bemutatod, akkorát táncolj, nehogy leess innen a színpadról. A többieket viszont arra kell, mindenki tapsol. Jó, persze, ma nézzük, jó? Tehát figyelem, indulatunk. Szabikám, menjetek rajta. Ja, be kell kapcsolni. Táncolni. Kapcsolod be. Ez az jó van. Tehát a Tücsökben igazi tánctanár. Na jó. Én most ezt megállítottam, de egyébként nagyon jó vagy, Szabi. Várjál, óriás bábozok éppen, jó? Mehet? Jó, na szóval, figyelj Szabikám, itt van, Jó lesz? Itt maradsz a színpadon velünk, hogy is segítek táncolni neked, jó? Jó, persze. Na, hát akkor mindenki tudja a dolgát, igaz? Mindenki ismeri a dalt, mehet is. Várjatok, mindenki jól lazára megy a figurát, jól lássam, mindenkitől lazuljon el. Még nem kell tapsolni, csak lazuljatok el, mint a rapperek. Hozzátok a Sörsátor környékén néhány laza fickót. Jó? Ők is ellazultak már elég jól délután alatt. Na, jó, és akkor túlságosan értelmes arckifejezést vágtok a rapperekhez, hát mindenkinek ilyen idióta arcot kell fölni rajta. Nagyon jól nézel ki, Tücsök Peti. Szegény gyerekek. Jó, na szóval, akkor menjen szerintem ez a dal. Kezdődhet? Kezdődhet? Akkor kezdődjön, gyerünk! És nézzük akkor a kezeket a magasban. Szabi egyre jobb táncokat mutat itt be, Tücsök Peti tanítvány. Légy vagyok, hajnalok, légy vagyok, szárnyalok, légy vagyok, szárnyalok,
Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. De jó, hogy légy vagy és nem elefánt. Így naponta elég egy telepelefánk, és nincs orványom, csinos vagyok. De szőrös a lábad, szemed ragyog. Ha elefánt lennék 15 tonna, Nem mehetnél porcelánboltba. nem lakhatnék az étteremben. Pincér, légy van a levesem. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Zim, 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 légy vagyok. Hangosabban kérik ezeket a magasban. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Egy elefánt bizony könnyen felejt. Éppen emiatt sajnos selejt, és eszi a méreg, hogy nagy a méreg. Én meg ide-oda szállok, ez az élet. Csapom a szeret, legeskedem néha. Mégse szeret más, csak a béka. Remény. Majd megtudod, mitől döglik a lég. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 hajlok. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Alapvető különbség az elefánt és köttem. Nekem nem megfüled a szemem rótöttem. Hogy kezdtem mégis a szemem nevetülne. Hirtelen mindenre fény derülne. Hogy valójában miről így is mind az elefánt. Mint mégsem elég nekem csak egy elefánt. Aki halljadját én nem fog leállni. Miért kell a bolhát is elefántnak látni? Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 én nem hallom ezt. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 Na hangosabban! légy vagyok. Ez az! Na most kértem, gyerünk! Légy vagyok. Halljuk! Ez az! Egy kicsit hangosabban is lehet, ezt figyelj! Jó, most leghangosabban, gyerünk, gyerünk! És legesznek hangosabban! Sanikám, ne hozzájárjuk, gyerünk! Zim, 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 légy vagyok. Halljuk. Zim, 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 szárnyalok. Zim, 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 légy vagyok. Zim, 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 szárnyalok. Köszönjük szépen! Szabinak kérnénk szépen egy óriási tapsot, egy óriási sikítással egybekötve. Jó, hát természetesen. Reggelente 7 órakor szól a vekkerünk, ezzel aztán el van rontva jól a reggelünk. Kiabál az anyucikánk, na jól van felkerünk. 3-4-8-ra mi is suliba megyünk. Az első óra bukfenc óra, gyerünk csak csináld. Fejre áll a kis bohóc és fejre a világ. Szaltó hátra, aztán vágta jobb és balra át. Mély levegős bukfenc közben folyt a trombitát. A kezeket magasra mindenhol, gyerünk, gyerünk! A világ legjobb iskolája, bohóc iskola. Itt minden diáknak meg kell buknia. Kérdésre a választ nem kell tudnia. Legjobban a bohócodást kell megtanulnia. Na nézzük a kezeket a magasban. Ez az. Ordítás órán ordítani kell. Nálunk az kap egyest, aki halkan énekel. Nagyra nyisd a szádat, úgy kiállsz, hogy á! Remegnek a falon, akkor fúj a pad alá. Nevettetés órán jól fogd a hasad. A sok nevetéstől még a végén kihasad. Csak akkor vagy a legjobb, csak akkor sikerül. A katantodásodtól minden gyerek kiterül. A kezeket magasra mindenki ugrannak, velünk együtt gyerünk! A világ legjobb iskolája, bohóc iskola. Itt minden diáknak meg kell buknia. Kérdésre a választ nem kell tudnia. Legjobban a bohócodást kell megtanulnia. Csendet kérünk, nagy-nagy csendet, felmondjuk az órarendet. Tornaóra, Énekóra, trombita óra, saxofonóra, bukfenc óra, művészóra, híres hegedű művész óra, zsongolőóra és akrobatika, össze-vissza számolt matematika, nyújtott nyelv és vigadalom, katyatartás és szorgalom, amikor bohóc nevettetés, kacagtatott a nevettetés óra, hasraesés és fasztikötés, lábemelés, rokon ülegetés, halkivesztés, eltévesztés, majmolás óra, pénzelvesztés,
Körbejárás, komponálás, tornadobálás, spóroljárás, sikításóra, Fordításóra. Hottentont a nyelven fordításóra, kvarcóra és lekkerúra. Legvégül a bohócorra. A világ legjobb iskolája, Bohóc iskola. Itt minden diáknak meg kell buknia. Kérdésre a válasz nem kell tudnia. Legjobban a bohócodást kell megtanulnia. A világ legjobb iskolája, Bohóc iskola. Itt minden diáknak meg kell buknia. Kérdésre a válasz nem kell tudnia. Legjobban a bohócodást kell megtanulnia. Köszönjük szépen! Jó van, Tücsök Peti, te kifigyelted a legügyesebb bohócokat? Igen, én a legügyesebb kis bohócot kifigyeltem. A legügyesebb bohócnál bohóc előtt állt egy kis bohócka, olyan jól tapsolt. Tehát a legnagyobb bohóc előtt állt a legkisebb bohóc, jó? Rendben, akkor kap egy túrolódit ez a kis bohóc. Hoppá, így de ügyes, el is kapta, majdnem, jó? A mellette levő nagyon ügyes másik bohóc kislánynak is egy túrolódit, a Tücsök Peti, igen, és van nálad még túrolódit, annak a sapkás kislánynak, ő is kap egy túrolódit. Na, fantasztikus, és azért hát sajnos tényleg mi lassan a műsorunk vége. Már én ott látok, a nővére nyakában ül egy kislány, Tényleg, nagyon jó tapsolt. Dobjál gyorsan egy jó kis túrolódit. Ó, jaj, na mindegy, segítsetek, légy szíves. Igen, köszönjük szépen. Jó. És hát akkor az igazsághoz hozzátartozik ugye az, hogy egy műsornak egyszer vége szakadt. Egyszer vége van, de akarjátok, hogy máskor is találkozzunk? Eljöttök azért, mert mi eljövünk azért, mert eljöttök? Jaj, de jó! És akkor mit játszunk búcsúzó Hát lenni? szerintem azt játszok el azt a dalt, ami egy jó kis szigetről szól. Bizony, nem másmilyen sziget ez, mint egy kölyök sziget. Ki az, aki esetleg már hallott a kölyök szigetről valamit, valamikor egyszer az életben? A kölyök sziget egy olyan sziget, ahova mindenki eljuthat egyébként, nagyon egyszerűen csak itt a kis fejetekbe, így rá kell gondolni a kölyök szigetre, és már is ott találhatja magát mindenki, és ott mindenféle remek jó kis dolog van. Tehát ott vannak vidámparkok, játszóterek, mindenféle gyerek programok, nem is tudom, minden van ott, ugye Tücsök Peti? Lehet Igen, például mindaz... korcsolyázni nyáron, igaz? Persze, mindaz, ami Szemszájnak ingere. Így van. És nagyon jó jéghoki csapatja van, úgyhogy ezzel a dallal búcsúzunk, és majd jövünk, ha minden igaz, a Szárhegyi napokra, ugye Levi? Hát ha minden igaz, akkor jövünk. Jó, reméljük, hogy ez így is lesz, tehát akkor kezdődhet a dal. Kezdődött a dal, kezeket kérjük szépen magasra, kezicsokolom viszontlátásra, senki ne menjen haza, mert itt óriási buli lesz még holnap reggel 4-ig. Kezicsokolom viszontlátásra, sziasztok! Ki az, aki nem tapsol? Ha egy barát sem akar, és elunod magad, hát egyedül kell, hogy jár. Ha már minden fiókban, sötét sarokban, új kalandot lát, Akkor indulj el bátran a nagy világban, végül mégiscsak ideér. mert van egy olyan hely, Ahova mindig visszatér. ne feledd, hogy vár a kölyök sziget, Gyere, mert vár a kölyök sziget. Együtt dobban a szív, jó nagy bulira hív, vár a kölyök sziget. Énekelni velünk az, hogy vár a kölyök sziget. gyere, Mert vár a kölyök sziget. Itt az idő megáll, álmod valóra vár, vár a kölyök sziget. a kezeket magasra kérjük szépen! Sziasztok! Tudod kölyökként élni, a mesét remélni, csak múló kiváltság. Kölyökként érted, ha nem is kérded, mi a 3 kívánság. Aztán percse feledve, mindent feledve, eltűnik a mesevilág. De van egy olyan hely, ahol léteznek még a csodák. gyerünk figyelj! Ne feledd, hogy vár a kölyök sziget. Gyere, Mert vár a kölyök sziget. Együtt dobban a szív, jó nagy bulira hív, vár a kölyök sziget. Nem hallom Ne át, feledd, hogy vár a kölyök sziget. gyere, Mert vár a kölyök sziget. Itt az idő megáll, álmod valóra vár, vár a kölyök sziget. Elfáradtatok? Elfáradtatok?
Na akkor mindenki ugráljon, aki nem fáradt el, jó? Vedd fel a sátrat, az lesz a várad, egy sziget, a sziget közepén. Búznak állhatsz, vagy korcsolyázhatsz a nyári nap melegén. S ha leszállhat este, árnyakat festve a távol tűz végig ér. Mert van egy olyan hely, ahova mosolyod elkísér. Énekeljetek velünk, ne feledd, hogy vár a Kölyök-sziget. Gyere el, mert vár a Kölyök-sziget. Együtt dobban a szív, jó nagy bulira hív. Vár a Kölyök-sziget, ne feledd, hogy vár a Kölyök-sziget. Gyere el, mert vár a Kölyök-sziget. Itt az idő megáll, álmodva róla vár. Vár a Kölyök-sziget, halljuk, ne feledd, hogy vár a Kölyök-sziget. Gyere el, mert vár a Kölyök-sziget. Együtt dobban a szív, jó nagy bulira hív. Vár a Kölyök-sziget, ne feledd, hogy vár a Kölyök-sziget. Gyere el, mert vár a Kölyök-sziget. Itt az idő megáll, álmodva róla vár. Vár a Kölyök-sziget. Vár a Kölyök-sziget. Kevics Csogó, sziasztok! Sziasztok!